Köszöntök mindenkit! Szögezzük le, hogy a koronavírus létezik. Ezt onnan tudom, hogy én magam is elkaptam, megbetegedtem, és olyan tüneteim voltak, mint még soha korábban. Az igazi kérdés az az, hogy természetes úton vagy laboratóriumban keletkezett. Ezt még ma sem tudjuk igazán, de fölöttébb érdekes, hogy voltak, akik előre megjósolták ezt a vírust. There is no question that there will be a challenge to the coming administration in the arena of infectious diseases, both chronic infectious diseases in the sense of already ongoing disease, and we have certainly a large burden of that, but also there will be a surprise outbreak. And I hope by the end of my relatively short presentation, you will understand why. In fact, let's look at a model of a virus spread through the air like the Spanish flu back in 1918. So here's what would happen. It would spread throughout the world very, very quickly. Szögezzük le azt is, hogy az emberek 85-90%-a enyhe tünetekkel vagy teljesen tünetmentesen megússza a fertőzést. 10% lehet, akiknél súlyosabbak a tünetek, és maximum 1 vagy 2%, aki belehal. Közülük pedig alig akad olyan, akinek nem volt valami egyéb krónikus betegsége is. Skóciában nagyon részletes adatokat közölnek, nézzük meg az ő táblázatukon, hogy valójában mi a helyzet. Ebből az látszik, hogy 20 éves kor alatt senki sem halt bele, és az áldozatok több mint 85%-a 70 év feletti volt, de nagyon kevesen vannak azok is, akik nem küzdöttek egyéb krónikus betegséggel. Magyarul a jól működő immunrendszer legyőzi ezt a vírust. Járvány tehát van, óvintézkedéseket kell tenni, de bizonytalan, hogy mikor lesz vakcina, arról nem is beszélve, hogy a septében összedobott oltóanyagok brutális mellékhatásokat is okozhatnak, ahogy például Brazíliában fel is kellett függeszteni az egyik kínai vakcina tesztelését súlyos mellékhatások miatt. A lakosság többségének tehát át kell esni a fertőzésen, amelyet az immunrendszerünk fog majd leküzdeni, persze, ha minden rendben van az immunrendszerünkkel. A hivatalos statisztika szerint a mai napig 3380 fő halt bele hazánkban a koronavírusba, de valójában tudjuk, hogy a 3380 fő túlnyomó többségénél más betegséget is feltüntettek. Ehhez képest Magyarországon minden esztendőben évente több mint 60 000 halnak meg szív- és érrendszeri betegségekben, és 33 000 halnak meg rákban, a legnagyobb csendben hírverés, hisztériakeltés nélkül, és még mindig nálunk halnak meg a legtöbben daganatos betegségben. Hasonlóan brutális számokat csak a szomszédos Horvátország és Szlovákia esetében láthatunk. És erről hallgat a rendszer. És miért fontos mindez? Már számos videómban bizonyítottam és beszéltem arról, hogy ez a mostani lezárás világszerte valójában a gigantikus nagy cégeknek kedvez, a gazdagok még gazdagabbak lesznek, miközben rengeteg kis és középvállalkozás, rengeteg munkavállaló fog elszegényedni, vagy akár tönkre menni. Leginkább a világot a kezükben tartó multicégekre, pénzemberekre igaz az, hogy még gazdagabbak lesznek a most következő világgazdasági válság miatt. Emlékeznek még akkor, amikor ez a koronavírus járvány elindult, megjelent, hogy mi volt az egyik első óvintézkedés, amelyre minden országban figyelmeztették az embereket? Hát az, hogy ne készpénzt használjunk, használjuk inkább a bankkártyánkat. Senki sem mondta, hogy ne fogjuk meg a kapaszkodót a buszon, a metrón, mert azt előttünk sok százan megfogták. Csak a készpénzt felejtsük el. Hát persze, hiszen így a bankok és azokon keresztül a rendszer mindig ellenőrizni tud minket. Valójában nem ezeknek az intézkedéseknek, hanem ezzel a járvánnyal szemben az immunrendszerünknek kell megvédenie minket. Az a brutális pánikkeltés, amit jelenleg a média és a kormányok tesznek, valamint a gazdasági kilátástalanság árt jelenleg a legtöbbet az immunrendszernek, hiszen a szorongás, a bezártság, a depresszió egészen biztosan súlyosbítani fogja a betegség lefolyását. A média ijesztgetései helyett nézzenek csak rá erre a képre, mennyire másként fest a helyzet, ha megfordítjuk a képletet, és inkább a gyógyulási arányt közöljük, és azt emeljük ki. A rendszer valódi trükkje, hogy a világot mindössze néhány gigantikus nagy multivállalat és a mögöttük álló emberek, illetve családok uralják. Hogyha bemegyünk egy hipermarketbe, akkor is úgy tűnik, hogy az a sok-sok áru a sok-sok céghez tartozik. De nézzék, hogy mi a valóság.
Valójában a szálak céglabirintusokon keresztül vezetnek néhány óriás vállalathoz minden kontinensen, és ezek a cégek és a velük kéz a kézben járó bankrendszer olyan hatalmas befolyással bírnak, amelyekkel szemben a kormányok, de még ahogy az Donald Trump esetében láthattuk, az amerikai elnök is tehetetlen. Nézzünk például két ábrát. Az egyik az amerikai, a másik az ausztráliai hipermarketekben kapható édességeket, üdítő italokat mutatja. Rengeteg a termék, de valójában csak néhány gigacéghez tartozik mindegyik. Ráadásul ugyanígy jelen vannak a magyarországi áruházakban is. A Coca-Cola, a Nestlé, a Mondelez, az Unilever vagy éppen a Danone. Ugyanez vonatkozik más ágazatokra is, mint például a távközlésre, gyógyszeriparra, mobilszolgáltatókra, autóiparra, és ezeknek a cégeknek egyik állam kormánya, így persze a magyar sem mond nemet. Nem mond nemet akkor, amikor extra gyorsan kiépítik mindenhol az 5G mobilhálózati technológiát, úgyhogy az 5G technológia konkrét élettani hatásai egyenlőre kevéssé ismertek, nem voltak kellően hosszú hatásvizsgálatok, és tudósok egy csoportja emberkísérletnek minősítette az 5G-s hálózat beindítását és annak elhalasztását kérte. Pedig már egyébként is elképesztő mennyiségű elektromágneses és egyéb sugárzással terhelik az emberek szervezetét. De a kormányokat és a gigacégeket az sem érdekelte, amikor évtizedeken keresztül rászoktatták az emberiséget a dohányzásra, amely sokkal több áldozatot szed, mint a koronavírus. A most pánikot keltő média a legnagyobb örömmel töm minket gyógyszercégek gyógyszereivel, miközben például az antibiotikumok jelentős része brutális mellékhatásokat okoz. Mellesleg a világ számos országában, így hazánkban is sokszor a koronavírus mellé a felülfertőződés elleni úgynevezett pajzsként felírnak antibiotikumokat. És nézzék csak például ezt az orvosi cikket. Ebből is kiderül, hogy sok antibiotikum okoz izom-íngyulladást, vércukorszint problémákat, súlyos idegrendszeri károsodást, zavartságot, depressziót, alvászavart, látás-hallás problémákat, öngyilkossági gondolatokat, fáradtságot, súlyos memóriazavart, megváltozott íz- és szagérzést. A végén már nem is tudjuk, hogy a koronavírus vagy éppen az antibiotikum okozza-e ezeket a tüneteket. Tavaly például Magyarországon 105 000 doboz vén nélkül kapható antidepresszánst adtak el a magyaroknak. És eközben kutatások bizonyítják, hogy az antidepresszánsok is brutális mellékhatásokat okoznak, többek között például akár közúti balesetet szenvednek azok, akik ezeket a szereket használják. És ez sem érdekli a rendszert, ahogy az sem, hogy a boltokban kapható termékek tele vannak mérgező anyagokkal. Rákkeltő nátriumbenzoát és a sok vagy éppen a rengeteg cukor. És akkor még nem beszéltünk a stresszről, amelyet részben szintén a rendszer okoz, amikor például sokszor igazságtalanul kapunk sárga csekket, vagy most éppen a pánik, amelyet az egyébként kiváló fegyveres katonáink indokolatlan jelenléte is kelthet, mert hát szívesebben látja őket az ember a határon, vagy akár bűnügyileg veszélyes gettókban, mint éppen a város nyugodt főterén. Tehát stresszt okozhat, vagy éppen fokozhat a szorongás és a kilátástalan helyzet is. Mindez súlyosan károsítja azt az immunrendszert, amelynek most éppen le kellene győznie a koronavírust. De a rendszert ez nem érdekli. Mellesleg a végén azok az idős emberek, akiknek a védelmében most gazdasági katasztrófa felé haladunk, és akiknek most is elképesztően kevés a nyugdíja, majd ennek a gazdasági katasztrófának a következtében olyan kevés nyugdíjat fognak kapni, hogy választaniuk kell az éhezés vagy a megfagyás között, ahogy már ma is sokan közülük erre kényszerülnek. És ezen a 13. havi nyugdíj sem fog majd segíteni. De ez sem érdekli a rendszert, mert vannak, akiknek éppen ez a gazdasági válság és a kontroll lesz majd a jó. Hát ez a rendszer nagy trükkje.